Nem akármilyen érdeklődés előzte meg a megye 1-es focibajnokság ladányi rangadóját, hiszen hetek óta kiemelt hírnek számít nem csak a megyei, hanem az országos médiában is a Loki ikonnak számító Sándor Tamás Bárándra igazolása. Hazánk egyik legjobb játékosának megye 1-es debütálására a városunkban került sor, és ez nem csak a nézők számában, hanem a már említett médiai érdeklődésben is megmutatkozott. Így a nézőtéren olyan újságírók is megtalálhatók voltak, akik korábban nemigen tették be a lábukat püspökladányba. Sándor Tamás azonban ide vonzotta őket. Tamás, abba hagytad az NB1-ben, gondolom nagyon sokan megkerestek különböző csapatoktól, különböző osztályokból. Miért pont a megye 1 és miért pont Báránd? Miután abba hagytam a profi játékot, én úgy gondoltam, hogy Ausztriába el tudok menni 2-3 évre, de sajnos ez most jelen pillanatban nem jött össze, kifutottunk az időből, meg nem is voltak olyan ajánlatok, amik megérték volna ennyit utazni, és van régi barátom itt a Báránd csapatában, meg egyébként is nagyon többen vannak, akiket már régóta ismerek, és akkor ő mondta, hogy miért nem jövök ide fél évre játszani, és végülis döntenem kellett, hogy most fél évig nem játszok sehol, vagy játszok itt a Bárándra, és úgy döntöttem, hogy ide jövök a többiekhez. Akkor ez végül is egy formátmentésnek is mondható. Igen, úgy gondolom, de játszottam 3 edzőmérkőzést a csapattal, és úgy gondolom, hogy nagyon jó kis csapat van itt, régi tartalék debreceni játékosok, meg hát vannak még nagyon tehetséges futballisták is Bárándon. Gondolom nagyon sokan megkérdezték már tőled, hogy nem félsz-e, nem tartasz-e attól, hogyha esetleg egy-egy megmozdulásod nem úgy sikerül, hogy tervezed a pályán, esetleg a nézőtérről bekiabálások fognak zavarni? Biztos vagyok benne, tehát ezt nem lehet elkerülni, és NB1-es szinten, tehát ott is megvannak ugyanazok a bekiabálások, amik máshol, sőt a világban akárhol ezt lehet hallani. Ha nem úgy sikerül, akkor fütyülnek, ha sikerül, akkor megtapsolnak. Persze nem csak Sándor Tamás focizott Hajdanán a Lokiban. Rajta kívül a Sári-Tudvariból származó, szintén válogatott Madar Csaba, a püspökladányi Fórián Zsolt, valamint a csapat játékos edzője, a címeres mezt valaha ugyancsak viselő Arany László is megfordult a Civisváros csapatában. Laci, nem akármilyen erősítést hajtottatok végre a téli átigazolási szezonban. Ezek után mit vársz a csapatottól ezen a mérkőzésen? Ez egy nagyon nagy rangadó. Nekünk nem rangadó, nekünk 17 meccsből egy. Mi győzni szeretnénk, mint minden meccsen, mindegy, hogy persze a Püspökladány ellen sokkal nehezebb, mondjuk jövő héten a Komádi ellen hazai pályán. Amit már mondtam, itt sokan kérdezték, hogy mik a célok, mi a nevünkhöz méltóan szeretnénk szerepelni. De mit vársz Sándor Tamásra, itt a Madár Csabától, a volt csapattársaitól végül is? Amit előbb már mondtam, ne hozzanak szégyent saját magukra, tehát ne tudják azt mondani az irigy rosszindulatú emberek, hogy na ezek már csak itt tudnak játszani. Ők tudják ezt, hogy a saját nevükkel játszanak, nem a Báránnak a hírnevét ronthatják el, hanem a saját nevüket. Ők ott vannak edzésen, bizonyítani szeretnének, hogy tudtak, én azt tudom, mindenki tudja, hogy nagyon tudtak játszani, de még azt is, hogy még nem felejtettek el. Számszerűleg jósolnál valamilyen eredményt erre a mai mérkőzésre? Nagyon nehéz, győzni szeretnénk. Most mondhatnám azt, hogy 2-1-re győzünk, meg azt is, hogy 10-0-ra. Most itt jön a kollégám, tehát ő is ugyanazt fogja mondani, ő is győzni akar, az elsőnek az otthonába játszik, a 7. helyezett. Mindent megteszünk, hogy Szabó Laci kollégának rosszabbul essen neki a pörkölt az a meccs végén. Arany Lászlóhoz hasonlóan a mieink edzője, Szabó László is azon a véleményen volt a meccs előtt, hogy fontos rangadó, de nem sorsdöntő mérkőzés vár rájuk. Hát én azt gondolom, hogy nem sorsdöntő ez a mérkőzés, mert akármilyen eredmény születik, én úgy gondolom, hogy azért a végelszámolásnál mi leszünk ott az elsően. Én azt várom ettől a mérkőzéstől, hogy nézőcsúcs fog születni Püspökladányba, óriási az érdeklődés, és mindenképpen örülök neki, hogy ilyen futballistákat láthatnak közelről a ladányiak, elsősorban itt a utánpótlásunknak a futballistái. 2 támadó szellemi csapat, én azt gondolom, hogy a mi csapatunk 85 gólt rúgott, tehát nem a védekezésről voltunk híresek eddig sem, ahol egy Sándor Tamás, Madar, Fórián, Dobos középpályás sor van, azt gondolom, hogy ők sem a védekezésre fognak berendezkedni, úgyhogy én biztos vagyok benne, hogy egy élvezetes jó meccs lesz. Sándor Tamás ellen készültetek? Hát készültünk a Sándor Tamás ellen, de hát azért még 4 hónapja Magyarország egyik legjobb futballistája volt az NB1-ben, úgyhogy hát ellene nem túl könnyű fölkészülni. Egy biztos, hogy amikor belép a támadó harmadunkba, akkor jobban fogunk rá figyelni. Hát egyébként mi nem fogjuk őt bántani, mint ahogy sokan gondolják. De tisztességesen, korrekten fogunk ellene is futballozni. Az biztos, hogy ellene nem könnyű.
A körülmények miatt csapatunk játékosai természetesen a szokásosnál magasabb adrenalin szinttel készültek a tavaszi nyitómeccsre, ám megfelelő önbizalommal. Én úgy érzem, hogy a csapat mióta Diszkó az edző, szerintem most vagyunk a legjobb előrénybe. Érezni lehet azt, hogy tényleg MB3-ra készülünk. Nagyon sokat edzettünk. Hát én mindenféleképpen hazai győzelmet várok, és kívánom azt, hogy a közönség jól szórakozzon a mai napon. Milyen lesz futballozni? Volt NB1-es futballisták ellen itt a megye 1-ben? Hát számomra nagyon megtiszteltetés, hogy tényleg egy olyan emberek ellen játszok, akit a kiskoromban a tévében láttam, meg még most is pár éve, de itt a pályán nincs tisztelet. Szokatlan meccshez szokatlan körítés, mondhatnánk, s valóban ehhez a kuriózum jellegű találkozóhoz szokványosnak csöppesen mondható módon a Határok Nélkül Egyesület motoros brigádja is aláfestést adott. A csapatok bevonulása sem a megszokott módon zajlott, a játékosokat a PL legfiatalabb korosztálya kísérte fel a pályára kézenfogva, hogy aztán a gyerekek egy-egy száz szegfűvel köszöntsék a játékosokat. Ezek a szegfűk aztán a nézőtéren landoltak, egyszer mint nőnapi köszöntő gyanánt. A kezdős hívszó előtt 1 perces gyászszünettel adóztak a csapatok 2 törzszurkoló emléke előtt. Aztán végre útjára indult a labda, a játékot a feketében pályára lépő vendégek kezdhették. Az első veszélyes szituáció a miénk kapuja előtt alakult ki egy szöglet utáni kavarodást követően, ám ha nehezen is, de sikerült kivágni a labdát. Nem szaggatták az istrángot a csapatok, így a válaszra egészen a 18. percig kellett várni, amikor is Cibi Lajos húzogatott a bal összekötő helyén, majd váratlanul lőtt, ám a vendégek kapusa résen volt. A 21. percben aztán cserére kényszerültek a vendégek. Az a Sándor Tamás vonult le bicegve a játéktérről, aki miatt nem csak a környező településekről, de még Debrecenből is sokan, köztük több loki játékos, így többek között Kerekes Zsombor és Dombi Tibor is ellátogatott Püspökladányba. A meccs következő momentumára a 33. percig kellett várni. Ekkor Horváth Ricsi 18 méterről leadott lövése zúgott mellé. A 43. percben Madar Csaba ravasz nyesését Eszenyi tolt a szögletre. A másik oldalon a 45. percben egy pardobást követően a bárándiak kapusa mutatta meg reflexeit, és tisztázott egymás után kétszer is meleg helyzetben. Ennyi fért az első félidőbe, amely nem hozott jó játékot, mindkét fél túlságosan is tisztelte a másikat, így a kapuk nem igazán forogtak veszélyben. Szünet után 9 percet kellett várni az első említésre méltó eseményre, ám ez meghozta a meccs első gólját. Szabó Máté a félpályától indított egy gyors kontraakciót, az egyedül kiugró Cibi elgurította a labdát a kifutó kapus mellett, s a támadást kísérő Horváth Ricsi fél méterről az üres kapuba helyezett. A gólöröm jogos volt, ám a vetkőzős száma végén sárgalapot ért a játékvezetőnél. A ladányi vezetésre megpróbált válaszolni a vendégalakulat, s ez kis hiány sikerült is. A mezőny legjobbja, Fórián Zsolt a 67. percben kihagyhatatlan helyzetbe hozta Arany Lászlót, ám a vendégek játékos edzője Eszenyi fölött a kapu fölé emelt. Ezt követően a csereként beállt Fegyverneki Máté percei következtek. A szélső a meccs hőse lehetett volna, ám a 74. percben előbb ezt az ittszert rontotta el, majd 2 perccel később egy újabb zseniális kiugratást követően ezúttal a másik oldalról hagyta ki a kihagyhatatlant, amivel eldönthette volna a 3 pont sorsát. Ehelyett kis hiány jött az egyenlítés, egy jobboldali támadás végén újfent Arany került óriási zicserbe, ám lapos lövését Eszenyi hihetetlen bravúrral hárította. Aztán a 88. percben minden eldőlt. Egy jobboldali szöglet után Kanál harcolt meg a labdáért, középre emelése Tüdés Balázs elé került, aki ha már ott volt, ki is használta a kínálkozó helyzetet. 2-0, joggal ünnepelt a csereként pályára lépett gólerős csatár. Ez is lett a végeredmény, egy jóiramú, aránylag sok helyzetet hozó találkozón a lehetőségeivel jobban sáfárkodó ladányi alakulat megérdemelte győzelmet aratva kezdte meg a tavaszi menetelését.